azért beszélhetünk arról, hogy itt most egy nagy dologról, nagy dolog okán gyűltünk össze, mert valójában a hazaszeretetről beszélünk. Ugye a hazát az kétfajta módon lehet szeretni. A hazaszeretethez kétfajta úton lehet eljutni. El lehet szellemi természetű úton. Az ember ül, olvas, zenét hallgat, ráérez, megmozdul a szívem. Valljuk be, hogy az embereknek a kisebb része szokott így eljutni a saját hazaszeretetét. És el lehet jutni természetes módon. Úgyhogy az ember benne él a hazájában. És látja, hogy szép. És azt látják, hogy nem csak szép, hanem elérhető. Nincs tőle elzárva. Hozzáfér például a vizeihez. A gyerekeivel törődnek. Táborokat szerveznek nekik. Vigyáznak rájuk. Tanítják. És aztán arra is rájönnek az emberek, hogy a hazaszeretete az nem megy a másik magyar szeretete nélkül. Az egy nehéz dolog, mert a mi fajtánkat nem olyan tudjuk szeretni. És aztán rájön arra, hogy csak akkor tudunk egymáshoz utakat találni, hogyha közösen csinálunk dolgokat. Együtt csináljuk a dolgokat, minden azonnal működik.